Sziasztok! Sziasztok! Bajáról jelentkezzünk a MIG ESP irodánkból, és szeretettel köszöntöm itt mellettem Trajc Zolit. Zoli Szia Zsolt! szia, egy olyan ügyfelünk, aki párjával együtt, feleségével együtt vásárolt egy házat Magyarországon, Németországból költözött haza, de majd erről mesél egy pár szót, és az infrafűtésünket, az intelligens infrafóliát Zoli már megrendelte, és ma eljöttünk ide a bemutató termünkbe, hogy a MIG ESP szigetelő bevonatrendszerünket is egy kicsit jobban meg tudja ismerni, hogy döntést tudjon hozni, illetve honlapunkon keresztül Zoli már ajánlatot kért szintén partnercégünktől, az Indisolártól egy napelemes rendszer, akkumulátoros rendszernek a telepítésére. És azért csináljuk most nektek ezt a videót, mert így hallhatjátok, hogy Zoli igazából miért is jutott erre a döntésre, hogy ezeket a rendszereket szeretné megismerni, és hogyha megismeri ezeket a rendszereket, akkor ezt tudja alkalmazni nála, vagy náluk a saját otthonukba. Zoli, tényleg szeretettel köszöntelek. Igazából annyi a célunk ezzel a kicsi videóval, hogy közelebb hozzuk a hallgatóinkat, meg a nézőinket, hogy jutott el arra a döntésre, hogy ezt a három rendszert így megpróbáld megismerni, és adott esetben a ti otthonotokba gyakorlatilag alkalmazni. Hát elsősorban én szerettem volna egy fenntartható, nem csak anyagilag, hanem egészségügyileg is fenntartható rendszert kiépíteni a házunkba, olyat, ami élhető. Nem csak anyagilag élhető, tehát nem csak anyagi vonzatai vannak ennek az egésznek, hogy számla ide, számla oda, hanem egészségügyi dolgokba is úgy tud működni ez az egész rendszer. Ugye az infrafűtés nagyon jól tud működni a MIG rendszerrel, ezzel a reflektáló rendszerrel, és az energiafelhasználást meg igazából a napelem rendszer az úgy tudja biztosítani, hogy szinte null számlás legyen nekem a havi kiadásom, amellett még egészségügyi és egyéb ilyen dolgokra is jó hatással van a MIG rendszer, ugye így most, mint ezt én is itt a kis bemutatóban hallottam. Szerintem engem meggyőzött ez az egész dolog, mert itt, ahol most vagyunk, itt ebben az irodában, itt saját szememmel láttam, és saját kezemmel tapintottam az anyagokat, a dolgokat. A bemutató is olyan szinten kielégítő volt, hogy én, mint köműves, nem zárkózom el ezektől az új rendszerektől, mert igazából fejlődésből áll az élet, fejlődünk mi is, fejlődik az építőipar is, és nem szabad megmaradni szerintem a régi dolgoknál sem, leakadni, mert én ezt, hogy mondjam, hogy az érthető legyen, ami én bennem van. Tehát igazából, ami nekem fontos volt a döntésben, azt, hogy egy megfizethető és egy olyan rendszert tudjak magam köré építeni, amiben szívesen élek. Tehát ez egy olyan dolog, hogy tehát az infrafűtés, eleve én ott kezdtem el gondolkodni az infrafűtésen, mert én is egy kis paraszt, úgymond paraszt családból származom, hogy nekem is voltak nyulaim fiatal koromban, kisállatok, kismalacok. Mit raktunk be oda? Infralámpát. Tehát én ebből indultam ki. És ezért kezdtem el utána nézni ennek az egész infrafűtésnek, és ezért nem gondolom azt, hogy ez nem egy jó, nem egy rossz dolog ez az egész, mert nem hiszem, hogy károsabb, sőt, én úgy gondolom, hogy nem károsabb, mint bármelyik másik fűtésmódszer, ugye, ami tényleg por, meg egyéb dolgokat is kavar. A MIG rendszeren meg pont azért kezdtem el gondolkozni, mert árérték arányban én egy házfelújításban nem csak
a fölösleges költséget tudom magamnak megspórolni a felújításkor, hanem az utána keletkező dolgokban is ez sok szerepet játszik, hogy tehát ez egy működő rendszer, ami én szerintem nem úgy kell gondolkodni manapság, hogy jó, most ezt megcsinálom, és akkor majd 2-3 év múlva akkor megint, hanem hosszú távon érdemes, és igazából ez ami engem motivál abban, hogy én most itt vagyok, már 46 éves, és ugye el kell kezdeni gondolkodni a nyugdíjon, el kell kezdeni gondolkodni azon az időszakon, amikor már nem leszek olyan aktív kereső, vagy az időskorral jönnek az egyéb időskorral járó problémák is, ami nagy mértékben engem felé, a rendszer felé hajt, mert én szerintem, ahogy én ezt így kitaláltam, és amilyen szakmai segítséget én kaptam tőletek, az szerintem teljesen jól tudott működni, jól is fog működni, mert felé halad a világ. Tehát én úgy gondolom, hogy van nagyon sok olyan problémára nyújt megoldást ez az egész rendszer, ami most jelen pillanatban még probléma, de én, mint könyves, én nem látok ennél észszerűbb megoldást erre az egész dologra. Úgyhogy én ezért döntöttem igazából ezen az egész rendszeren. Nem tudom, hogy mit tudok még így elmondani. Isten igazából róla. Az a szép ebben az egészben, hogyha ezt így mondhatom, hogy Zoli nem csak ügyfélként, hanem tényleg szakmailag is átlátja a rendszereket. Ugye posztolunk és különböző média felületeken mindig megosztjuk azt, hogy mi igazából hosszú távú megoldásokat kínálunk a komplex rendszereinkkel, tehát az infrafűtőfóliával, a MIG rendszerekkel, és adott esetben ugye ezt megtámogatva az energia szükséglet miatt a napelemes rendszerekkel. És most hallhattátok teljesen őszintén Zolitól, hogy miért is gondolkodik így. Nagy örömmel szolgál az, hogy további érdeklődéssel tekint ugye a MIG rendszerek jövőjére, sőt akár egy rendszerben együtt fogunk tudni működni a jövőben. Zoli, valamit én nagyon-nagyon szívesen teszek, illetve felajánlotta azt, ezt 4 szem közt árulom el, hogy amennyiben a ház teljes mértékben majd elkészül a 3 rendszerrel együtt, akkor nagyon szívesen fog tudni olyan családokat, olyan embereket esetlegesen fogadni, vagy bemutatni, vagy a tapasztalatait megosztani azzal kapcsolatban, hogy ez a rendszer hogy működik, hogy tényleg mindenkit egy kicsit ő is információval tudjon ellátni azoknak az információknak a tekintetében, hogy miért is működik ez a rendszer, és miért is érdemes meggondolni, mielőtt valaki felújításba kezd, hogy állítsa össze gyakorlatilag az ingatlanának a felújítását, és nem csak költség szinten, hanem hosszú távú megoldás szinten. De én azt gondolom, hogy nem utoljára találkoztunk most Zolival, hanem a közeljövőben majd még fogunk beszélgetni. Addig is ezt köszönjük nektek, hogy megtekintettétek ezt a kis videónkat. Bárkinek kérdése van, akkor keressetek bennünket bizalommal, nézzétek meg a honlapjainkat, ugye ez a www.fm-dd.com, vagy a varjasfűtőfólia.hu oldalunkat, vagy hívjatok bennünket telefonon, az elérhetőségeinken. Szép napot nektek. Zoli, neked pedig nagyon szépen köszönöm. Szívesen, én köszönöm, hogy részt vettem a videóban. Sziasztok! Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan forduljatok a Zsolthoz.